Szeged vára fontos hadiutak, őskori eredetű kereskedelmi utak és fontos tiszai átkelőhely mentén a Tisza és a Maros szögletében épült, valamikor valószínűen még a 13. században, de bizonyosra vehető, hogy korábbi előzményei is voltak már. Ezt onnan tudjuk, hogy a vár bontásakor nagyon komoly, jelentős római kori maradványok kerültek elő a Vár utca és a Deák Ferenc utca sarkán, ahol a vár középkori palotája állt. Ennek alapozásában római kori padlótéglák, különféle császári bélyegekkel ellátott téglák és építőanyagok kerültek elő, de az egyik várfalból előkerült egy nagyon szép, faragott császár, márvány császár portré is, és egy feliratos kő, amely arról tanúsít, hogy ezen a helyen az időszámítás utáni második században egy római útállomás állott. Nem tarthatjuk valószínűnek, hogy a későbbi korokban a hunok, avarok, honfoglaló magyarok nem erősítették volna meg, vagy helyőrséggel nem látták volna el ezt a fontos kereskedelmi és hadi csomópontot. A só ellenőrzése, az átkelőhelyek ellenőrzése, és ugye hát ide kerül át a vármegye központja, a Csongrádi vár pusztulása után. A szegedi kőtár megalapítását Kovács István építőmesternek köszönhetjük, aki a vár lebontása alkalmával 1881 és 82-ben saját költségén megvásárolta a falakba beépített és abból kibányászott középkori és római kori faragványokat. Ezt összegyűjtötte, lerajzolta, katalogizálta, majd a saját pénzzel összegyűjtött kollekciót a városnak adományozta. Tehát ő neki köszönhetjük az Alföld legjelentősebb faragványgyűjteményének megalapítását. A kőtár emlékei közül létezik egy barnás-vöröses színű kőfaragvány együttes, amely minden valószínűség szerint nagyon jól azonosíthatóan a középkori gótikus templom falait díszíthette. A templomról nagyon sok mindent megtudtunk az elmúlt évek ásatásai során. A hátam mögött látható monumentális portál béllete is minden valószínűség szerint ezt a templomot díszítette. A mélysége, béllet mélysége mintegy 120 cm. Erről már el lehet képzelni, milyen hatalmas, díszes, monumentális bejárata lehetett a templomnak. A vártemplom legutóbbi években folytatott föltárása során az egyik legjelentősebb lelet az előttünk látható vörös mészkőből faragott sírkőlap, síremlék, amelynek az az érdekessége, hogy trapéz alakban, de sima felülettel alakították ki, és a rajt látható ábra az vékony vonalakkal vésve készült el. Amit rajta láthatunk, az egy alak, egy 14. század közepére jellemző ruházatban, tőrrel, övvel az oldalán, tunikában és jellegzetes hegyesorrú cipőben. Ha a vártemplom képét megvizsgáljuk, akkor egy nagyon magas, karcsú, égben nyúló gótikus épületet látunk, vaskos támpillérekkel, a támpillérek között csúcsives ablakokkal, amelyek nyilvánvaló, és a leletek tanúsága szerint egyértelműen flamboyant, ilyen halhólyag mintára faragott kőrácsokkal, ablakkőrácsokkal volt díszítve. A vártemplom föltárása során egyik a pusztulási rétegben helyben találtuk meg az oldalkápolna leszakadt boltozatának kőből faragott borda tagozatait. Na most ez olyan érdekes és fontos lelet volt számunkra,
hogy egy helyben leszakadva egy bonyolultan megépített boltozat, hogy megkértük egyik szakértőnket, Buzás Gergely kollégánkat, aki számítógépes módszerrel a fölvett töredékekről egy rekonstrukciót készített, és kiderült, hogy ez egy rendkívül elegáns csillagboltozat volt, ami gyakorlatilag ugyanúgy szabadtéren vagy múzeumi beltérben fölépíthető. Dugonics András a Jeles történetek című munkájában tesz meg, hogy ő szerinte, az ő emlékezete szerint, és itt Csete István adataira hivatkozik, a várban állott Szent Erzsébet temploma, tehát magyarul Árpád-házi Szent Erzsébetnek volt szentelve a templom. Eddig az előkerült leletek közül 661 egyén adatait dolgoztuk fel, illetve vettük fel. Körülbelül az elhalálozási életkor és a nem megosztásáról annyit tudunk mondani, hogy a gyermekek, illetve hát a 20 év alattiak és a felnőttek aránya az körülbelül 40-60%, tehát viszonylag magas a gyermekek, illetve a fiatal korban elhunytak száma, ami viszont ez egy középkori népesség esetén teljesen természetes, tehát nem meglepő a számunkra. A nemek megosztásáról annyit mondhatunk, hogy körülbelül fele-fele a férfiak és nők aránya. Itt látható jelen pillanatban az általunk legkorábbi időszakban föltárt templompadló. Ezt a területet már az eltelt 10 év folyamán föltártuk és helyreállítottuk. Ez a helyreállítás során egy ilyen fehér murvaterítést kapott ez a terület. Itt látható az a családi kripta, melyben egy fiatal, mint egy 20 éves hölgynek a koponya csontját találtuk meg, melyen egyértelműen látszottak a szifilisz nyomai. Szegedi vár középkori templomából, templom maradványai közül előkerült 15. századi női koponya, melynek több pontján, homlokcsonton, járomcsonton, szájpad elemeken jellegzetes szifiliszes treponéma fertőzés nyomait figyelhetjük meg. Mind a rádiókarbon vizsgálatok, mind pedig a stratigráfiai helyzet alapján egyértelműen bizonyítható, hogy a sír Kolumbusz előtti, tehát 1492 előtt temették el.
chaque partin à serments et à filles mignonnes, quand sur quoi juste côte, à cri de l'eau d'amour transi, chanson son mais à forêt botte, je crie à toutes gens merci, je crie à toutes gens merci.